Sziasztok gyerekek! Elnézést, kicsit náthás a hangom, de olyan izgalmas téma került elő, hogy nem akartam húzni az időt. Tegnap a Facebookon az egyik posztomra az egyik ismerősöm egy kérdést írt, azt kérdezte, hogy tudom-e, hogy mi a fenevad bélyege. És annyit válaszoltam, hogy nem tudom, csak hiszem. És ugye hát a kereszténység legnagyobb része abban a hitben van, hogy a fenevad bélyege egy ilyen emberi testbe beültethető chip lesz, a legvalószínűbb, hogy ide a hüvelykúj és a mutatóujj közé fogják beültetni. Vannak, akik már használják, és dicsőítik az előnyeit, és ugye vannak, akik már annyira odáig jutottak, hogy már a bankkártyától is félnek, és azt mondják, hogy a bankkártya is, hát hiszen adni-venni csak azzal lehet, pedig ugye jelenleg még megvan a készpénz, annak ellenére, hogy ugye sokan tiltakoznak az eltörlés ellen, hogy ez alapvető jogunk, de hát ha végigolvassuk figyelmesen a jelenések könyvét, akkor kiolvasható belőle, hogy megadatott neki. Tehát a Jóisten akarja ezt az egész történést, méghozzá azért, hogy próbára tegyen minket. Ugye már maga a végidők, vagy a világ vége kifejezés is ugye hát téves fordításon alapul, mert nem a világnak lesz, hanem csak egy világkorszaknak a vége. És a világkorszak végén egyfajta ilyen szelekció fog bekövetkezni, Jézus ezt ugye több hasonlattal mondta el, és hát ezek a hasonlatok nagyon nehezen érthetőek. Jó ideje foglalkozom már én is az analógiák és a szimbólumoknak a megfejtésével, sok álmomat megfejtettem, sok könyvet elolvastam ezzel kapcsolatban, tehát nem vagyok teljesen tudatlan. Mégis úgy érzem, hogy a jelenések könyvéből hát nagyon-nagyon keveset értek meg. Ezt szerintem csak az érti, akinek a Jóisten megadja ezeknek az értelmezését. Ezen kívül csak találgatunk, totózunk, ahogy mondani szokták. Na most én inkább a bizonyos körülményekre fordítottam a figyelmemet, amiket józan paraszt ésszel is az ember észre tud venni. Tehát az első, ami lényeges kifejezés, ami szerepel, hogy megadatott neki. Tehát ez a világkorszak végén egy vizsga lesz. Minden korszak végén vizsga van. Ugye a tanév végén is, meg sokszor meg fél év végén is. Tehát egy időszak végén mindig vizsga van, és a vizsga alatt mindig fokozott követelménytámasztás van a tanulók felé. Mert akkor lehet megállapítani, hogy mennyit sajátított el a tanulandó anyagból. Na most, ugye mi lesz itt a vizsgának a témája? Hát az lesz, hogy két urat nem szolgálhatsz egyszerre, ahogy ezt Jézus mondta, vagy az egyiket szolgálod, vagy a másikat, vagy az egyiket helyezed előtérbe. Ő ugye úgy fogalmazott, hogy az egyiket szereti, a másikat gyűlöli, vagy kevésbé szereti. És itt a Jóisten és a világ és a mammon között kell választani. És az ember ma könnyedén rávágja, hogy ha persze, hát én Istent választom. Hát könnyen választja az ember a Jóistent, amikor, amikor megvan neki mindene. Hát meleg szobában van villany, van ennivaló, van kényelmes ruhája, van pénz, amiből a szükségleteit fedezheti, sőt még azon felül is, és végeredményben kényelmesen el van. De ugye ha egy drótnak a szilárdságát meg akarják vizsgálni, akkor mind a két oldalról húzni kell.
Tehát a, a, a végidők vizsgájának a húzása és a nyomása sokkal erősebb lesz, mint most. Egyik oldalról az lesz, hogy vagy nélkülözés, hiszen aki ugye nem veszi fel a fenevad bélyegét, annak nem lehet majd adni és venni, és ahogy én már lélekben fölkészültem rá, akkor az ember vagy utcai koldusként tengeti az életét, vagy az erdőbe próbál valamiféle élelmet szerezni, vagy pedig az emberek könyörületességére bízza magát, illetőleg hát legfőképpen a Jóisten gondviselésére. De ugye, tehát az egyik oldalon lesz egy kényelmes világ, ami vonzóan fog hatni, és lesz egy nagyon erős ellennyomás, hogy ne tartson ki az ember az Isten hite mellett, és ne tartson ki a Jóisten mellett, és ennek lesz ez a próbatétele. Tehát nyilvánvaló, hogy egy erős próbatétel lesz, és ezt szerintem föl fogjuk tudni ismerni nagy valószínűséggel, ez a beültetett chip lesz, de a lényeg az, hogy belülről lélekben fölkészüljünk arra, hogy jöhet az úthenger, végigmehet rajtam, de én nem fogom a Jóistent megtagadni, és nem fogok semmiféle fenevadot, sem az ő képmását imádni. És ugye annak kell a, attól tartani, hogy a Jóisten haragjának a borából iszik, ahogy ugye a Jelenések könyve mondja, aki imádja a fenevadat, és fölveszi a képmását, ugye. Tehát attól nem kell az embernek tartani, ha ezt mondjuk erőszakkal az embert lekötözik, és három fogd meg, odavisz, és belém szúrja azt a csipet, akkor biztos, hogy arról nem tehetek, mert nem fölvettem, hanem rám tették a bélyegüket, és nem imádtam a fenevadat, sőt, lélekben hű maradtam a Jóistenhez. Tehát csak akkor, ha az ember gyávaságból és a világ szeretetéből és a földi élet szeretetéből és ebből a borzasztó tudatlanságból önként és dalolva, idézőjelben mondva, fölveszi a fenevad pecsétjét. Tehát én nekem az a véleményem, hogy ne azzal foglalkozunk, hogy most pontosan technikailag miből fog állni ez a fenevad bélyege, hanem az Isten szeretetünket, a bátorságunkat és az elszántságunkat ápoljuk, locsolgassuk, erősítsük magunkba, és mondjuk azt, hogy jöhet az úthenger, vagy akármilyen sárkány, meg nem tudom, micsoda Jelenések könyvéből, nem hátrálunk meg, és maradunk a mi szerető, drága, gondoskodó Jóistenünk mellett, aki megteremtett, és a szeretetével gondosan irányítja az ő teremtését, és a vizsga végeztével majd boldogan föllélegezhetünk. Sziasztok, gyerekek!